Szabó Lőrinc, lóci óriás lesz. Veszekedtem a kisliammal, mint törpével egy óriás. Lóci, ne kalapáld a bútort! Lóci, hová még? Mit csinálsz? Jössz a rögtön a gázzázsóról? Ide az ollót, nem szabad! Rettenetes. Megint ledobtad az erkéről a mozarat. Hiába szittam, fenyegettem, nem is hederített rám. Lépcsőnek használta a könnyes poszkat, elgelyeztél után. A kaktusz bimbait lenyírta, és felboncolta a babát. Most nagyobb vagyok, mint te, mondta, és az asztal tetejére állt. Nem bírtam bele. Tönkre nyúzott. De azért tetszett a kicsi. És végül, hogy megrakni ne kelljen, leültem hozzá játszani. Legugoltam, és az óriásból negyed órára törpe lett. Mi lenne, gondoltam, ha mindig ment volnál, ahol a gyerek? S ahogy én lekoporodtam, úgy kelt fel rögtön a világ. Tornyok jártak, keltek köröttem, s minden láb volt, csupa láb, és megnőtt a magas, a messze, és csak a padló volt enyém. Mint nyomorult kis rab, mozogtam a szobabörtön fenekén. S ijesztő volt odalentről, hogy olyan nagyok a nagyok, hogy mindent tudnak, s erősek, s én gyönge is kicsi vagyok. Minden lenézett, megalázott, s horiborgas vágy emelt föl, föl, mint az első hajós, ki az egek felé szemre kelt. S lassan elfutott a mére, hogy mégsem szállok, nem növök, feszentem, mint kis észesen vett bomba a nagy falak között. Tenni akartam, bosszút állni, megmutatni, hogy mit tudok. Negyed óra, s már gyűlöltem mindenkit, aki elnyomott. Gyűlöltem. Ó, hogy meggyűlöltem. És akkor zsupsz! Egy pillanat, Lucy leállította a abroszt, és már izgolt, tudva, hogy kikap. Felugrottam, te kölyök! Aztán, no, ne félj, mondtam csendesen, s magasra emeltem szegényként, hogy nagy, hogy óriás legyen.